Itt valójában a szó legnemesebb értelmében ez történik, hogy ott van a Gábor kezében az Izi élete. Az új cirkusz egy új műfaj, és arra ad lehetőséget, hogy történetet meséljünk, és az előadásaink lelkileg is magával kalauzolják a nézőket, miközben nyilván egy elképesztő, grandiózus látványvilág is segít a mesélésben. És tulajdonképpen a tánc és a cirkusz ötvözésének a stílusa szülte meg a cirkdanszot. Ez egy olyan műfaj, amit a társulathoz társítanak, és ez a stílus jegy tette világhírűvé a társulatot, és most már majd 12 éve az egész világot járjuk, évi közel 340 adást játszunk a világban, ami nagyon-nagyon sok. A munkának van egy nagyon komoly pszichológiai része. El kell hinni, hogy én meg tudom azt csinálni, hogy a levegőben elengedek valamit, és szaltozok, és visszaérkezek arra a pontra. Ha nincs rendben a lélek, akkor nem képes. Ez szerintem pont olyan, mint az olimpia, hogy néhány tized másodperccel gyorsabbat úszni egy nap, nem kizárólag csak az izom teljesítménynek az eredménye, hanem az egy pszichológiai állapot. Szerintem ez nálunk is nagyon hasonló. Mondjuk egy irodai munkában ott hosszabbak az órák, és úgymond több órán keresztül kell egy monotonabb figyelmet fenntartani. Itt meg rövidebbek a munkanapjaink, viszont abban pár órában teljes fókuszba kell lennünk és teljes koncentrációba, mert ugye hát az életünk múlik rajta sok esetben, hogy jól legyen kivitelezve, és hogy teljes figyelem azon legyen, amit éppen csinálunk. Jó. Tehát annyira még is maradt. Jó. Ja, szép. Most melegítenek az untermanok a forgókkal, és az mindjárt indulnak a kisebb dobások. Attól a pillanattól kezdve, hogy mondjuk két ember egymásért felel, egymásnak adja az életbiztonságot, egészen addig, hogy mondjuk egy ilyen dolog mondjuk Budapestről eljut Dél-Koreába. Szóval ez egy hatalmas ív, ahol a rendszerben minden szereplőnek mondjuk, hogy úgy, hogy tökéletesen kell teljesítenie. Ez egy nagyon fura és nagyon nyomasztó érzés tud lenni eleinte, amikor az ember nem szokik hozzá még ahhoz, hogy valójában miért is felel. Úristen, biztos, hogy meg tudja csinálni, biztos, hogy biztonságban van, nem fog leesni, és akkor ugye ez a szorongás, ez nagyon sokat tud ártani az embernek, és egyszer csak rájön az ember, hogy de hogy ez nem így van, mert hogy én profikkal dolgozok. Nagyon magasban dolgozunk, sokszor tényleg csak akár a Gáborral, a partneremmel, akivel gurtnizom, és vele csinálom a duettet. Szerintem neki sokkal nehezebb volt megszokni azt, mint nekem, ezt a bizalmi kérdést, amiről beszéltél az előbb is, hogy én 100%-osan megbízom benne, de szerintem a teher, a lelki és a mentális teher, az inkább azon van, akiben meg kell bízni. Gicsesen hangzik, hogy akkor a kezedbe adom az életedet, de hogy itt valójában a szó legnemesebb értelmében ez történik, hogy ott van a Gábor kezében az Izi élete. 2 ponton fogja, 2 ponton érinti, és hát nyilván ez egy nagyon-nagyon más perspektíva azon belül, hogy 2 ember hogyan dolgozhat együtt. Mert nyilván itt nem fér bele az, hogy egy előadás előestén valaki elmegy és bulizik, és aztán másnap bejön, és akkor egy kicsit másnaposan tartja mondjuk azt a másik embert, akinek az életéért felel.
Előfordul a hibázás, és előfordul a baleset, és ez egyszerűen benne van a pakliban, nem vagyunk robotok, és akkor egyszerűen onnantól kezdve meg egy mind game úgymond, hogy úgymond leküzdeni így a saját félelmeidet, és újra megcsinálni. Ha valakivel történt a hibázás, akkor részéről is meg legyen a türelem feléd, meg a megértés, meg neked is ő felé, és amikor meg önmagaddal, akkor meg ugyanaz, hogy önmagaddal is ugyanolyan türelmes, meg kedves legyél, és megérteni, hogy ez egy kisebb trauma a testnek, meg az agynak, és hogy azt a blokkot mire kiadjuk, az egy kicsi idő, és ez kényelmetlen addig, de bármit ki lehet oldani. Volt már, hogy leestem a karikáról, és ez nagyon váratlanul ért, mert nem voltam egyáltalán kimerülve, hanem tényleg csak egy apró dolog elcsúszik, egy kicsi dolgot másképp csinálsz, és akkor már nem kapod el a karikát, és ez nyilván egy ijesztő élmény, és ez időbe telik, még azt az ember feldolgozza, de egy ilyen munkahelyen mindenki tudja, hogy ez benne van a pakliba, és ezért van egy megértés közöttünk, mert nem csak velem történt már ilyen, és így a csapat támogatása, meg az, hogy így nem vagy egyedül ebben, az mindig nagyon segít. A mi csapatunkban úgy gondolunk egymásra, hogy egyik sem működhet a másik nélkül. Nagy a háttér személyzet is. Mi elugrálhatnánk itt magunkban, és gyakorolhatnánk a trükkjeinket, hogyha ők nem szerveznék meg, hogy legyen közönségünk, hogy legyen hol fellépnünk, hogy legyenek turnéink. Szóval szerintem ez azért szép, mert egy nagy egész. És hogyha ebből kiveszünk hozzávalókat, akkor nem biztos, hogy ugyanaz lesz a végeredménye. Minden előadást úgy kezdünk el, hogy van egy meditáció. Ameddig a meditáció nem ér véget, ameddig nincs az összes szereplő tulajdonképpen egyfajta egyességben a másikkal. Az egyesség, hogy oké, lehet, hogy nem tudom, előtte volt valami nézeteltérés, de végül is az előadás idejére mégis megkötjük azt a közös kompromisszumot, hogy most a profizmusunk hajtja az egész létet. Nem annyira tudom megfogalmazni, hogy miért ez a helyem a világban, de egyszerűen ez a helyem, és itt érzem azt, hogy számít, amit csinálok. Az, amilyen súllyal történnek itt a dolgok, az ad egy intenzitást itt az emberi kapcsolódásnak is. Sokkal nagyobb a tét, és sokkal nagyobb érzéseknek adunk teret már az elején. Ezért valóban más itt a kapcsolódás, és tehát, hogy nekem ők itt a családom.